Sziasztok, és én vagyok The X-Faktor, és itt van velem Mr. Handies, Sziasztok! aki videózni fog. Ja. Arra gondoltunk, hogy bemutatjuk nektek a Need for Speed Most Wanted-et, ami ugye 2012-ben jött ki, nem tudom melyik hónapban. Te tudod, Mr. Handies? Fogalmam sincs. De hát nem annyira dicsérték a játékot. Hát így talon se olyan jó, de hát úgy gondoltam, hogy bemutatjuk nektek és teszteljük. Jó. Ugye, szerintem inkább az elejétől kezdem. Az az Origin, nem? De mi lenne más? Doftó. Ezt megcsinálom. Mehetek. Ugye ez a kocsim van. Az a játékgép vagy PC-n biztos többet kaszált. Hát biztos, nem telefonon. Itt nem egy nagy élmény. Hát nem. Van pár Need for Speed játék telefonra. Shift. Melyik kormányra van beállítva, mert én nem szeretem Azt dönteni. is. Nekem a döntögetés jobban bejön. Hát a shiftbe ugye könnyebb döntögetni, de itt nem. Itt nehéz. Mert át kell állítani a vezetési stílust. Mert a shiftbe se könnyű legnehezebben. Pont ugye a régebbi Most Wanted-ben, meg ugye a karbonban vannak ilyen nyilak, amik mutatják az utat. Még melyik Need for Speed-ekben van? Fogalmam sincs. Ugye én nem vagyok ilyen nagy autórajongó. Mondta, hogy nem. Nem vagyok. De. Én az akciójátékokért vagyok oda. De azért játszottál az összes Need for Speed-nel majdnem. Te is jó. Hát azért nem, mert a Terrannal se játszottam, mert az Underground 1-2-vel se játszottam, meg a Hot Pursuit-tal, és ezzel ugye gépen nem játszottam. Gépen nem, de telefonon. Hát jó van, de most telefonon sokkal szarabb, mint PC-n például. Ebben igazad van. Mondjuk ennek a játéknak, ennek a Most Wantednek biztos van egy első 6 percig grafikája. A telefonhoz képest gyönyörűséges. És törnek az autók, ami jót jelent már. Ugye, mert nem nagyon szoktak törni. Azt szeretném kérdezni tőled, hogy az Asphalt 7-be törik az autó? Mint a szar. Hogyha nagyon összetörőd, még a versenyből is kiesel. Hát ugye a legjobb játék, szerintem. Hát az Asphalt 7-et is beszeretnénk nektek mutatni. Ha letöltenéd végre. Hát jó, de nincs kedvem. Majd holnap letöltöm, megígérem. És ha úgy tartja a kedvünk, akkor lehet, hogy holnap is átjön Mr. Hardézbe, és lehet, hogy akkor is csinálunk egy videót. Esetleg van kedve. Meg ha ideje is van. Lesz az bőven. Ugye néztük a csatornánkat, és a Subway Surfers Tokiós, hát nem ért el sok sikert, mit nem mondjak. Hát nem. 51 megtekintés az nagyon gyatra, úgyhogy reméljük ezt azért többen megnézitek. Nem mondanám, hogy gyatra, vagy holott 4 feliratkozónk van, abból is kevés olyan, aki általában nézi. Ugye a legújabb feliratkozónk Super Nexus 74. Köszönjük neki, hogyha néz minket. Köszönjük, hogy feliratkoztál. És reméljük minél többen feliratkoztok. Szeretnénk híresek lenni. Én király vagyok. Te loser vagy. Vettem egy ilyen autót. Meg egoista is vagyok. Általában a videónk még nem nagyon hosszabbak, 10 pár percnél, a leghosszabb ugye a karaktermutató 12 perc. Azért jó lenne, ha csinálnánk egy fél órásat. Aha, álmodba te 100 darab. Ugye mindig Sony Xperia Pain játszik, egy gyökér. Én pedig ugye felveszem. Hát én akartam, hogy
a te telefonon is legyenek játékbemutatók és tesztelések, Majd de lesz. az a baj, hogy az enyém ugye 720p-be vesz fel, és egy 8 1080-ba. perces videó az egy giga. Ez a legnagyobb baj. És ugye náluk itt nálam nem tudjuk feldolgozni a videót. Mert gyenge a gépe hozzá. Hát jó. De majd akarunk PC-s játékokat is bemutatni. Talán. De az másik csatorna lesz szerintem, mert az már teljesen Android. az a hülye rendőr, na ezt utálom. Meg az, hogy checkpointoknál is rendőrök jönnek. És az Most mi? miért kezdted újra? Mert Loser vagy. én csak az első 3-ban lehetek benne. Loser. Következő játékunk nem tudjuk mi legyen. Aszfalt 7. Elnézést. El fogsz merülni. Ez később lesz. 15%. Azt szerintem kivághatnád belőle. Valaki a faszom. 6. vagyok. Nem tudom ezt belőle kivágni. Nem fogok ezzel szórakozni neked. Ez előfordul bármikor. Bárkinál előfordulhat. Guten. Morgan. Nem tudok játszani. Neki az akciójátékok jönnek be, elvileg, azt mondta. Nekem inkább az MMO-k. De én most ilyen FPS rajongó vagyok, tehát ez ilyen. Most ezek a Battlefield 3, meg Call of Duty Black Ops 2, na azok jó játék. Ha jobb gépem lesz, azokat fogom majd letölteni először. Először még csak BF2Z. Jó, de legelőször a Far Cry 3-at fogom leszedni, mert az egy nagyon jó játék. Na hát, ahhoz se fogsz neked menni szerintem. Miért ne? Hát, mert még életedben nem játszották keményebb FPS játékkal. Far Cry 3 egy kibaszott nehéz játék. Még a profik is szenvednek vele szerintem. És a tesót szenvedett vele. Az nem tartozik rád. Meg az a nézőkre se nagyon. Nem érdekli nagyon őket, gondolom. És látjátok azt a piros vonalat, hogy milyen állapotban van a kocsim. Elég szar. Nem igaz. De. Na akkor most lehet egy kis nitro. Az azért durva volt. A zenék nem rosszak benne. Ki lehet cserélni. Elvileg. Én nem tudom. Leelőzöm a másodikat. És hát ebben a játékban ugye a rendőrök is jönnek már, ez egy rohadt jó dolog. A shiftben nem jönnek ugye. Hát, sajnos. mert ugye ezek illegális versenyek, és ugye a Shiftben nem illegálisak a versenyek. Vagyis. Hát nem azok, de majdnem úgy van kiépítve, mintha az lenne. Én játszottam a Prostit a gépen, és meguntam. Hulladék. Az egy tényleg egy nagy hulladék. Az első Most Wanted, meg a második jó talán még. Azért ütközési képes mutatott. Ezt nagyon jól megcsinálták azért. Nem szeresebb dolgok. És első lettél, 2.31-jel. Loser. És jó beszarok neked. Te zsírbőncses. Haha, első lettem. Látom, nem állítottad rá a te nevelet még. Te jó. És még egy versenyt lenyomok, jó? Hú, azon azt hiszem nem tudtam első lenni. Loser vagy. BMW jobb, de mindegy. Azt kellett volna megvennem most. Hát, igen. Eléggé.
Hát ugye nem csoda, hogy illegális versenyeznek itt, amikor $11,000 kapnak, hogyha elsők lesznek. Ez is ilyen normális verseny? Az. Ugyanolyan kocsia van. Nem tudom, hogy ebben van olyan, hogy driftelni kell, és Nincs. hát ezt jól elbaszták, mi a síkbe van. És ez régebbi, ezt már benhagyhatták volna. Ma a karbonba is van driftelés. Ugye a hegyekbe kell driftelni és... Gépen. Aha. Hát ez a telefonon nincsen karbon. Nyomógombosra van. Szerinted? Én játszottam karbonnal nem az. nyomógomboson. Ez nem az, csak azt hiszed. És akkor egy mi- autós játékot, azt adszerkesztenek. Most Wanted is van. nyomógombos. Persze, hát ilyen pixeles játék, olyan, mint a Minecraft. Ne szólj le a Minecraftot, mert az év játéka lett egy 20 meg szarhoz képest. Fúj! Én nagyon szeretem a Minecraftot. De nem tudsz vele játszani. De tudok csak. Nem. Csak nagyjából. Még el kell mélyítened a tudásodat. Én vagyok a mestered, te vagy a kis padawan. Amúgy én utálom a Minecraftot, szóval én nem játszok vele. Nem jön be, nekem inkább az ilyen Devil May Cry, VV12, ilyenek. Én is szeretem a pankrációt játékban. Nézzétek meg a csatornámon, ha nem nézitek el. Ilyen videóim vannak nagy részt. Nincs is más szinte. Mi a taxi? De ezt Úristen. Úristen. Útról. Ezek a nyilak, mint hogyha Most Wanted-ből lennének. Most hát az első Most Wanted-ből. Az a jó az új Most Wanted-ekben, hogy nincsenek benne ilyen hülye nyilak. Hát igen. Ez elég furcsa, hogy a város közepén van egy nyíl. Érdekes, hogy a normális civil autók azok csak úgy mennek át a nyilakon, de te nem tudsz átmenni. Hát ez elég nagy baki a játéknak, mondjuk hát mennyi is a versenypályán, ez nem egy test driver, mi annak a játéknak a neve. A Dirt az például, Dirt 3 az jó autós játék, sőt a Dirt 2 is van. Dirt 3. Uh-huh. És most ők fizetett nekünk, majd de csatornáját szeretnénk reklámozni. Írjátok be YouTube-on, aki Minecraft-tal és ilyen grafikai tesztekkel és ilyen gameplayekkel is foglalkozik. A legújabb videója egy Dirt 3, erről jutott eszembe most. Azt nem, ezelőtt egy olyan 40 perccel néztem meg. Tetszett? Persze, hát most, ez most olyan, hogy egy videó. Jó volt, jó volt. Van sok szar videó. Ugye? Rengeteg. Szerintem én még tudom ajánlani a Mike csatornáját. Jó, őt nem ismerjük, de én láttam egy pár videóját. Nagy rajongója vagyok Mike-nak. Első lettem megint! Profi vagy. És hát ennyi volt a gameplay része. Mennyi? Nézd meg. Ez egy... Mennyit mentél? Most nem látom. Mindegy. Ó, 2.24, ez jó volt, mint az előző. És hát ugye ez a Need for Speed Most Wanted 2012. Megmutatom nektek a És hát itt is úgy kell menni, ugye, mint a Most Wanted-ből az elsőbe gépen. garázsom. Itt például lehet autókat venni. Nekem nincs mindegyik hullakon. Nem sokat játszol, az biztos. Úgy lehet megváltoztatni a nevedet? Most nem fogok ezzel szórakozni. Nem internet kapcsolás. Itt vannak a beállítások. Itt ugye ezt is lehet, ugye a hangot, grafikát, meg hát, hogy döntős legyen, vagy egy érintő kormánynak kell irányítani. És hát ennyi volt a Need for Speed Most Wanted 2012. Sziasztok! Sziasztok!